Szia Betty, üdvözöllek téged! Egy kicsikét bemutatkoznék én is, utána pedig te is. Egy nagyon kötetlen beszélgetésre ugye invitáljuk itt a hallgatókat, és mind a ketten ugye idegenvezetők vagyunk, és azért gondoltam, hogy érdekes lenne veled beszélgetnem, mert hogy ugye van egy online akadémiám idegenvezetők számára, ahol egy picit más szemszögből szeretném megmutatni az idegenvezetői szakmáknak, hogy általában ugye az embereknek teljesen más a rálátása az idegenvezetőkre, meg hogy valaki el szeretne menni idegenvezetésre, valaki nem, és épp erről szeretnék veled beszélni. Te, mint budapesti idegenvezető, szerintem egy nagyon jó példa vagy erre, hogy másképp mutassuk be egy picit ezt a szakmát. Én ugye Portugáliában idegenvezetek 10 éve, és picit mutatkozz be te is. Üdvözlök mindent! Szia, Krisztina! Jó újra látni téged, így sok idő után, elsősorban. Hát mit érdemes rólam tudni? 2019-ben kezdtem el idegenvezetőnek tanulni, és a Covid előtt kaptam meg az idegenvezetői végzettségemet, ugye sajnos azt jelentette, hogy a Covid alatt ugye nem tudtam dolgozni, de ettől függetlenül a Covid előtt elkezdtem a Szikla Kórházban dolgozni, mint idegenvezető. Ott voltam 4 évet, nagyon szerettem ott dolgozni, majd ebbe is ugye majd belemegyünk. Igen. Én körülbelül egy éve csinálok magánidegenvezetéseket Budapesten, tavaly júniusban, 2023-ban kezdtem el ugye a vállalkozásomat, úgyhogy én teljesen még úgymond a kezdő fázisaiban vagyok még a vállalkozásomnak, és én is még így puhatolózok, hogy mi hogy működik, és mi a jó, és mi, amint tudnék dolgozni, és mi az, ami jól is működik, úgyhogy így, meg én főleg angolul tartok Igen, idegenvezetéseket. de ennyire nem menjünk előre. Szóval az első kérdésem, ami lenne, az lenne, hogy miért pont idegenvezető vagy, hogy honnan jött ez az ötlet? Egyáltalán érted, annyi szakma van a világon. Hogy miért pont idegenvezető? Hát igazából azért akartam idegenvezető lenni, mert szeretek emberekkel dolgozni, és mindenképpen valami olyan szakmát szerettem volna, ami emberközpontú. Szeretem Budapestet, nagyon sokat laktam külföldön, de valahogy mindig, amikor visszatértem ide, mindig az az érzés volt bennem, hogy ez az én helyem, ez a hely, ahova én ide tartozom, és jobban meg akartam ismerni Budapestet, úgyhogy igazából a Budapest, én tőzsgyökeresen budapesti vagyok egyébként, tehát én itt nőttem föl, és Meg emiatt ugye így én nagyon jó a nyelvérzéked is, szóval ez fontos igen, volt szerintem, az is egy alap volt az egésznek, hogyha angolul beszélsz, ugye, meg már mint külföldön éltél ott nagyon sok helyen ugye a világban, a lényeg az, hogy amikor visszatértél Budapestre, szerintem teljesen más szemmel nézted, talán úgy, mint egy külföldi, és akkor ezért is érdekelt, hogy miért van az, ami, ahol, és akkor ez a igen, kettő így találkozott, plusz ugye egy igen. idegenvezető számára nagyon jó, hogyha ha szeret kommunikálni, amit említettél is. És akkor, ahogy említetted, az első, ugye befejezted az idegenvezetőjét, ami szerintem nagyon fontos, hogy így azért ezt így hangsúlyozzuk, mert általában nekünk idegenvezetőknek ugye ez az első téma, hogy mindenkinek legyen engedélye, aki ezzel foglalkozik. Úgyhogy köszönöm is, hogy ezt így említetted. És milyen volt így, amikor befejezted az idegenvezetőt, így a Covid-ban voltál, hogy épp erről szól az akadémiám is, hogy egy olyan, aki pályaválasztás előtt áll, hogy ebbe belenézzen a mi szakmánkba, meg ugyan, ahogy te is, hogy például befejezted, és a Covid alatt nem volt rá lehetőséged ugye neked így gyakorolni ezt a dolgot, ezért gondolom ott álltál Covid után, és akkor most ez mi? Hogy csinálják? Ki fogja nekem ezt bemutatni? Vagy milyen nehézségeid voltak? Igen, egyébként talán ez a legnehezebb része egyébként idegenvezetőnek lenni, és szerintem ez bárhol legyen az ember, mert ugye nincsen kézikönyv ahhoz, hogy hogyan legyen az ember idegenvezető. Oké, hogy egy képzésen megkapja az ember az alapokat, a történelmet, a kultúrát, meg minden, de senki nem mondja el, hogy ha odaállsz emberek elé, mit csinálja, meg hogy csináld. Van egy-két gyakorlás, de így befejeződik a történet. És nyilván nagy csoportnál, kis csoportnál teljesen másképp működik, hát ezt neked nem kell mondani, ezt te tudod, de Tudod, én ez itt a reklám momentumon, hogy épp erről mesélek ebben az idegenvezetői akadémiában, mert hogy nekem is ez volt a nehézségem. Úgyhogy, és akkor milyen volt így a Covid után? hát igazából nekem az volt a szerencsém, vagy mondjuk úgy, hogy szerencsém, hogy ugye én a Szikla Kórházban, tehát mikor elkezdtem az idegenvezetői végzettségemet
tehát azt a na, nem tudok beszélni ma, Semmi gond, elkezdtem én tanulni sem. idegenvezetőként, elkezdtem idegenvezetőként. Azért hadd áruljuk el a nézőknek, hogy egy idő után, amikor már ott állsz a vendégek előtt, annyira automatikusan jönnek a szavak, Igen. a mondani valók, hogy én már itt 10 év után, én megmondom az őszintét, én nagyon gyakran már így nézelődök, oké, megvan a szemkontaktus, meg hasonló, de úgy látom, hogy jaj, ma az idegenvezető is dolgozik, az ugyanazon a téren találkozok mindig mindenkivel, jaj, ma nem tudom, ma valami más történt, ma ilyen ruhája van a kollégának, meg ilyenek. Igen, Úgyhogy amúgy nekem ilyenkor teljesen rendben van, hogy nem úgy jönnek a szavak. igen, igen, amikor az ember már úgy kötetlenebbül beszél, és nem azt az úgymond sablon szöveget mondja, amit már 86-odjára mond el, akkor nyilván úgymond nehezebben találja az ember a szavakat. De amit akartam mondani, ez az, hogy igazából én a Szikla Kórházban kaptam meg azokat öm, hogy mondják ezt magyarul? Alapokat? Az alapokat? Alapokat ott kaptam meg, igen, ott tanultam meg, hogy hogyan is kell idegenvezetőnek lenni, tehát én is, és ezt azért is akartam egyébként, mert hogyha kimegyek a nagyvilágba, nem akartam, hogy az legyen, hogy akkor most hogy kell ezt csinálni, vagy mi is ez pontosan, tehát hogy én akartam egy szakmai gyakorlatot, mielőtt ténylegesen úgy éreztem, hogy elhelyezkedek ebbe a szakmába, és igazából a Sziklakórháznak nagyon sok mindent tudok köszönni. Hogyha esetleg valaki nem tudja, hogy mi az a Sziklakórház, akkor gyorsan így elmondom. A Sziklakórház Atombunker Múzeum a második világháború ideje alatt, és az 56-os forradalom idején volt egy szükségkórház, így lett kialakítva, és ennek a történetét meséljük el egy 50 perces túrán belül. Ez eléggé tempós, 25 fővel egy természetes barlangrendszerben megcsinálni, úgyhogy azért mondom, hogy nekem innen van a fő szakmai tapasztalatom, és erre az alapra építettem föl azt, amit most csinálok. Úgyhogy Jó. emiatt tudom, hogy csoportdinamika milyen, meg a privát túra milyen, úgyhogy így Na, ez... még erről még lesz szó. Szóval, hogy csinálja szerinted általában, vagy hogy csináltad te, hogy ugye ott állsz Covid után, van egy Igen, diplomád, és akkor úristen, hova menjek dolgozni? Hogy jött az, igen, hogy a Sziklakórház? Szóval elküldted 10 helyre a CV-det, vagy? Én a Sziklakórházat egyébként úgy találtam meg, hogy anyukámnak a legidősebb testvére küldte el nekem, hogy itt keresnek idegenvezetőket, és így. De én azt gondolom, hogyha az emberek elég szemfülesek egyébként, akkor, hogyha én azt gondolom, hogy szerintem a legjobb dolog, amit egy frissen végzett idegenvezető tud kezdeni magával, hogyha nem biztos abban, hogy akar-e saját magánvállalkozást, hogy bemegy egy utazási irodához, vagy bemegy egy céghez, aki ezzel foglalkozik, beleteszik a kezébe, hogy ide, ekkor és ekkor ezt és ezt csináld, és akkor megtanulják az alapokat, és akkor onnan építkeznek. Vagy az alternatíva, hogy esetlegesen utána kutakodnak, vagy felkeresnek téged, és meg betekintést kapnak a például a te idegenvezetői akadémiádba, hogy valamennyi érzésük legyen azzal kapcsolatban, hogy mi legyen. De a másik egyébként, amit én csináltam sokszor, hogy például vannak ezek az ingyenes sétatúrák egyébként, például Budapesten volt olyan, hogy elmentem egyre. Megnéztem, hogy a másik idegenvezető hogy dolgozik. Hogy jó, oké, mondjuk én ezt nem így csinálnám, vagy ez tök jó, hogy azt elmondta, vagy hogy az emberek például mit kérdeznek. Mert lehet, hogy olyan dolgokat kérdeznek, amit így én is állok ott, hogy erre nem is gondoltam. Tehát, hogy azt gondolják az emberek, hogy az idegenvezető egy ilyen Wikipédia vagyunk, vagy én nem tudom, hogy mi mindent tudunk mindenről. De mi is emberek vagyunk, nagyon sok mindent tudunk, igen, de nem tudunk mindig mindent, és nekünk is utána kell nézni dolgokhoz, és ezért is fontos nyilván szakmabeliekkel beszélgetni, nem kell attól megijedni, hogy úristen, de hát hogyha elmondom, nem, hát így tanulunk az emberektől, tehát hogy én is például, amikor tavaly Portugáliába találkoztam veled, ez volt az egyik oka, ami miatt akartam veled találkozni, mert már Na tessék. 10 éve, hát na, hogy 10 éve dolgozol, és ezért akartam veled beszélni, hogy lássam, hogy te hogy csinálod, te vagy, hogy Ja, te hogy szereted a szakmádat. Tehát, igen. hogy szerintem ez egy nagyon fontos kulcsa az egész idegenvezetésnek, hogy beszélgetni kell szakmabeliekkel, meg kell nézni, ki kell próbálni, és nem szabad félni. Tehát én azt gondolom, hogy az idegenvezetéshez, aki ezt tanulja a szakmára, borzasztó talpra esetnek kell lenni. Mert ha nem vagy talpra esett, akkor akármilyen jó tudásod lehet, akárhol is idegenvezetsz, Lisszabonban, vagy Budapesten, vagy Madridban, tök mindegy, nem Igen. fog számítani, mert nem a tudás, igen, az egy nagyon fontos része az idegenvezetésnek,
de nem az a fő lényeg, hanem az a fő lényeg, hogy a vendégeiddel hogy foglalkozol, hogyha egy probléma keletkezik, hogy oldod meg, amikor hogy te is szoktál beszélni az Instagramon, hogy ha özönvíz van Portugáliában, vagy megáll az autó, vagy ha ezeket a dolgokat hogy oldod meg? Mert ez a Igen. része a szakmának, ami olyan, hogy ezt Igen, egy ide szakma. tenném azt, hogy rugalmasnak lenni még, ugye? De Igen, tök jó volt ez a talpra esett szó, de még talán ez a rugalmasságot. De igen. térjünk is át a következő kérdésre, mert azért van egy pár, és hogyha valaki úgy gondolja majd, hogy még szeretné, hogy még ebben ugye belemenjünk ezekbe a dolgokba, akkor Persze. nyugodtan a videó alá majd írjátok oda, és akkor visszajövünk Bettivel még egy beszélgetésre, de most pedig ugye Nem. haladnék még a többi kérdéssel kapcsolatban, hogy ugye befejezted a munkát, mert láttam én is a te oldalaidon, és ezt be is fogom tenni majd itt a videó alatt az elérhetőségedet. Ugye angol nyelven idegenvezetsz, és majd beszélünk is, hogy amikor befejezted a Szikla kórházban, ugye jól mondom, Igen. a munkádat, akkor már alatta elkezdted ilyen, hát képítetted mondjuk így a bázisodat, hogy láttam, hogy az Instagram a te felületed, a TikTok a te felületed, miért nem a Facebook a te felületed, erre is kíváncsi vagyok, de mielőtt még, hogy miért pont privát túrákkal kezdtél el dolgozni? Én azért dolgozok privát túrákkal, mert azt gondolom, hogy sokkal személyesebb és sokkal mélyebb élményt, tehát hogy egy sokkal mélyebb élményt tudok nyújtani a vendégeimnek. Tehát, hogy maradandóbb dolog, mint hogyha egy nagycsoportos idegenvezetést csinálok. A Szikla kórházban ugye 25 fők voltak, vagy 15, és ugye ott nem volt meg az a személyes kontakt, akkor olyan voltam, mint egy gép, hogy figyeltem az embereket nyilván, meg elmondtam a szöveget, és ugyanúgy, mint ahogy te is mondtad, már a végén nem figyeltem arra, hogy mit mondok, mert már fejből tudtam, és már nem, meg se kottyant. Nem volt kihívás, mondjuk így, Nem ugye? volt már, igen, nem volt meg az a kihívás, és azzal, hogy a privát túráim azok sokkal kötetlenebbek voltak. Tehát, hogyha kitaláljuk a vendégeimmel, hogy mit tudom én, benn vagyunk a belvárosba, de ők kitalálják, hogy meg akarják nézni a Hősök tereit, akkor nem, akkor mondhatom nekik azt, hogy jó, megnézzük az időt, belefér, oké, menjünk el, nézzük meg. Mi fog történni? Semmi, akkor megnézzük. Kész. Azt akkor megnézzük azt is. Tehát, hogy nekem az a kötetlenség nagyon fontos, hogy meglegyen a Mhm. szakmámban, Szóval neked is és fel vannak így osztva, igen, akkor ilyen igen, túrákra, hogy ilyen blokkokra, ahogy nálam is, igen, hogy megnézhetjük most nagyon durván a keleti részét, a nyugati részét, a igen, keleti igen, részét ugye a városnak, és akkor ebből a katalógusodból, vagy nem tudom, akkor van egy, igen. amit kiválaszthat. Ez nagyon jó, mert hogy nekem van egy ilyen negatív tapasztalatom, hogy nem szeretném elmondani, hogy hova utaztam épp, és hogy kit kértem meg kollégát, mert én szeretek idegenvezetőket külföldön, és ahogy te is mondtad, hogy lássam, hogy dolgozik, meg amúgy is végre pihenek, ne én dolgozok, hanem más Igen, helyettem, így van. és megkérdeztem, és akkor szeretnék egy idegenvezetésen részt venni, és akkor tőlem kérdeztem meg is, hogy mit szeretnék látni. Hát gondoltam, hogy van valamilyen alapja, egy katalógus, vagy valami, amiből tudok választani, és akkor nálam itt már ez egy pont volt, mert én soha nem voltam már abban az országban, és fogalmam sincs, hogy mit kellene látnom, vagy legalább valamilyen lehetőségekben miből tudok választani, mert lehet, hogy éppen a városnak az egyik végéből a másikba mennék, de nincs meg ugye az a túraútvonal, Igen. és ez nem az én dolgom, hogy egy idegenvezető kell, hogy nekem ezt a túrát odaadja, és ezt fontosnak tartottam, hogy ezt elmondjuk, mert hogy szerintem ez is nagyon jó dolog, hogy ha tudják. Szóval említettem azt, hogy milyen platformokon lehet téged megtalálni, ugye az Instagram és a TikTok, és hogy miért nem a Facebook, ott miért nem gondolod azt, hogy szóval fontos számodra a célközönség is talán? Ö, Ott is fent vagyok egyébként. Én ott is fönt vagyok, én mind a három tehát TikTokon is fent Akkor vagyok, itt Instagramon is javítani fent fogok ezen, vagyok, ott is és megtalálok, és ott is belátva. ott is Akkor mindenki megtalál, de igazából tehát jól érzékeled azt, hogy azt nem reklámozom annyira, tehát ezt jól érzékeled. Igazából szerintem ez talán egy generációs dolog lehet talán, és ez az egyik dolog, ami nekem kell például, mint idegenvezető dolgozni, meg mint vállalkozó, hogy nyilván nekem kézzelfoghatóbb a TikTok és az Instagram, mert az én generációm ezt használja felületként, hogy megtaláljak bizonyos dolgokat, érdekességeket, bárhova utazok,
mindig ott keresek mindent, tehát hogy nem pont a Facebookon. De viszont akik egyébként a vendégeim lennének, és a vendégköreim lennének egyébként, ők meg pont azt használják. És pontosan ezért a Facebookot, pontosan ezért elkezdtem használni egyébként nem a tudom használni, nem a kedvenc platformom, de hogyha onnan keresem meg a kenyeremre a pénzt, akkor el fogom kezdeni használni. Úgyhogy most egyébként ezt is csinálom most, hogy ott is építgetem szép lassan a követéseimet. Onnan is jöttek már egyébként be vendégeim egyébként, tehát hogy én minden platformról próbálom összehozni az embereket, de azt gondolom, hogy ahogy te is érzékeled, vagy hogy így láttam az utóbbi egy évben, hogy amit az emberek nem fognak föl, hogy igen, mi kitesszük ezeket a videókat, a képeket, meg minden, de ez rengeteg energia, munka, és nem egyszerű, és minél több platformon vagy, annál jobban szét vagy szakadva, és belőlem egy van, belőled is csak egy van, tehát, hogy nem tudok 100 felé szakadni, és próbálom ezt szinten tartani. De én azt gondolom, hogy tehát a kedvenc platform az összes közül a TikTok, megtaláltam az algoritmussal, valahogy megszerettük egymást, van így, én nem tudom, és nekem működik. Tehát nekem az a platform, ami a legjobban működik a három közül. Én azt gondolom, hogy idegenvezetőként nem lehet az ember ignoráns erre, mert hogyha nem dolgozol utazási irodával, akkor honnan fogsz embereket szerezni? Tehát akkor honnan fognak jönni? Hogy fognak megtalálni, hogyha nem használod a social médiát? És el is Tehát, hogy egy jutottunk a utazási következő irodában... kérdésemhez. Igen, igen, hogy úgy várj a következő kérdésem. Szóval, hogy amit eddig meséltél, hogy tényleg ugye a célközönség az nagyon fontos, és akkor ott Igen. vagyunk, ahol vagyunk. És a következő kérdés az, hogy célod-e utazási irodákkal dolgozni, és ha nem, akkor miért nem? Majd elmondom szívesen az én meglátásomat is. Kíváncsi vagyok rá. Jelen helyzetben én azt gondolom, hogy én szeretek mindent magam csinálni, és nem szeretem, hogyha az emberek megmondják, hogy mit, hogy csináljak, főleg bennem ez van, mert ebben a szakmának az egyik legnagyobb szépsége, hogy én úgymond a vendégeim és az én naptáram szerint tudjuk beállítani, hogy kinek hogy jó, és egy utazási iroda megmondja, jó, akkor ezeken a napokon ettől eddig ezt és ezt csinált, körülbelül így tudom elképzelni, és ennek megvannak az előnye és hátrányai. Nyilván az az előnye, hogy nekem nem kell azzal foglalkoznom, hogy hogyan szerzem meg ezeket a klienseket, hanem már ők rögtön jönnek hozzám. Én azt gondolom, hogy jelen helyzetben nem szeretnék idegen utazási irodákkal együtt dolgozni, nem Nem érzed. akarok. Tehát Uh-huh. nem érzem nekem azt megfelelőnek. Azt gondolom, hogy lehet 2 év múlva azt fogom mondani, hogy francba az egésszel bemegyek egy utazási irodába, és csak hozzák be a klienseket, hogy nekem ezzel ne kelljen foglalkozni, és csak azzal foglalkozzak, ami a szakmának a szépsége. Tehát sosem zárkózok el az ilyenektől, de én amondó vagyok, hogy én saját önerőből akarom megpróbálni ezt megvalósítani, ha sikerül, tök jó, ha nem, akkor meg mindig tanulok. Tehát az utóbbi egy évben ezt tanultam meg, hogy igazából a vállalkozás nem olyan, hogy beállítod, és akkor így marad, hanem mindig így szép lassan fel kell, tehát mindig szintet kell vele lépni, mert oké, ez eddig működött, oké, most már lehet nem működik, akkor lehet kell menni tovább, és egy magasabb szintre emelni, csak ezt nem mindig egyszerű észrevenni. Ja, akkor egy pár mondattal én is kibővíteném, mert hogy ígértem, hogy ahogy én is elmondom az én meglátásomat. Nekem például, amikor ugye x évvel ezelőtt kezdtem, akkor én nem úgy látom, hogy egy utazási irodával dolgozom csak folyamatosan, hanem különböző utazási irodákkal, akik például megmondják, hogy fél év múlva alkalmas lenne egy csoportot elvinni, és akkor ez lenne körülbelül a program, vagy segíts nekem azon, hogy ezen a programon hogy összehozzuk. És nekem azért volt jó így az elején utazási irodákkal dolgozni, az most is dolgozom, például a héten is lesz, de a lényeg az, hogy körülbelül egy ilyen 6-7-8, és akkor folyamatosan valaki küld valakit, mindig ez változó. Azért volt jó, mert hogy láttam belülről, hogy milyen tényleg csoporttal dolgozni, én nem dolgoztam úgy csoporttal, mint te, nekem csak ez az egy lehetőségem volt, ugye úgy utazási irodakon keresztül, és a második dolog pedig nem, akkor 10 évvel ezelőtt, még ugye a social media annyira nem volt felkapott dolog, mint most, és én így tudtam szerezni az első, mondhatni így klienseimet, hogy akik eljöttek hozzám például 30-an,
azok ugye tovább vitték a híremet, hogy mennyire jó volt, és akkor így működött ugye, hogy a szomszéd is jött, és közben pedig ugye ott volt nekik az én telefonszámom, vagy e-mail, ugye régen nem volt erre lehetőség úgy, mint ma, csak így névjegykártyák voltak, ma már nagyon ritka, hogy névjegykártyát kérnek tőle. Hamarosan átmegyünk a QR kódos rendszerbe, de nekem ez így ilyen jó alap volt akkor. Ma pedig ezek így megmaradtak, hogy néha azért bevállalok egy-két utazási irodát, nem feltétlenül körutazásra megyek velük, hanem itt vannak például Lisszabonban, a te esetedben ugye pedig Budapesten, és akkor egy napot kérnek tőled, mert hogy lehet, hogy Budapestről átmennek, majd ugye nálatok az is működik, hogy Prágába, Bécs, vagy még valahol, és akkor csak arra Igen. az egy napra kérnek tőle. De ez teljesen más világ, ezt ahogy meséltük is, hogy például kell tudnod, hogy éppen most nem tudom milyen körutat vagy a hidat lezárják, és akkor old meg, és akkor ahhoz nem csak a buszsofőr, hanem a te tudásod is kell, hogy ott legyen, hogy merre megy pontosan. Úgyhogy Igen. ez egy nagyon komplikált dolog. Igen, a második, vagy a következő kérdés, mert hogy azért már sok kérdésen túl vagyunk, ugye, hogy említetted azt, hogy a túráidat az így beosztottad, hogy akkor a nyugati, déli, meg hasonló, de hogy vannak egy tematikus túráid. Ugye ez egy más világ teljesen, hogy nem azt csináljuk, amit a többi idegenvezető, mondjuk úgy így, hogy például, hogy van az út, ami az a kör, amit ugye aranykör, amit mindenki megtesz, hanem például, hogy van gasztrótúrát, kerékpártúrát, graffiti túra, vagy hasonló. Beletettél-e ilyen túrát a te csomagodba? Nekem úgy vannak a csomagjaim egyébként, hogy én főleg Pestre fókuszálok, tehát nekem az a specialitásom egyébként, tehát hogy Parlament, Szent István Bazilika és társai. Én erre fókuszálok, a Budai Vár az egy elég komplikált dolog, aki idegenvezető ezt tudja, annak a történelme meg azt mind felépíteni, tehát hogy azt is meg tudom csinálni, de általában óckodok De tőle. nem De a kell, kedvenced, nekem akkor is vannak ilyen ha túráim, kell, de nem a meg tudom mutatni, mert ismerem nyilván, de nem a kedvenceim közé tartozik, meg tele van emberrel. Mindegy, nem ez a lényeg. Igen. Tehát én Pesttel foglalkozok főleg, de az egyik tematikus túrám, amit szeretek egyébként, de nem sokszor van rá esélyem, hogy megcsináljam, az ilyen hát graffiti művészeti túrám egyébként, tehát Budapesten van több ilyen falfestmény, a 7. kerületben, ugye a Zsidó negyedben, vagy a Buli negyedben, vagy már több neve van neki, és ott szoktam így végigvinni az embereket, és azzal nagyon szépen be lehet Budapestnek a történelmét mutatni, a kultúráját mutatni, de nyilván ez egy olyan túra, hogy aki már 68-adjára jön Budapestre, annak ez lehet érdekes, de aki elsőnek jön Budapestre, az nyilván a parlamentet akarja látni, a Szent István bazilikát akarja látni, a Hősök terét, vagy a Széchenyi fürdőt, vagy a Vajdahunyad várát, tehát ezt akarják főleg az emberek látni, úgyhogy ez egy olyan dolog, amit szeretek csinálni, de sajnos nincs akkora lehetőségem rá bemutatni, de volt az utóbbi, a fiatalokat jobban érdekli, mint úgymond idősebb generáció, tehát akik általában idegenvezetésre jönnek, és angol nyelvűek nálam, azok ilyen 50 fölött szoktak lenni. A fiatalabb generáció még nem úgy látja ennek az értékét, úgyhogy tehát nálam ezért is kell a Facebookot használni, így ezt kicsit így beleszőve ide, de igen, tehát nekem ez az utcai művészeti túrám van, ez egy 2 órás kis túra, nagyon szeretem, mondom, tehát ez mindent elmond arról, amit szerintem érdemes tudni Budapestről, egy nagyon ilyen kötetlen és nagyon, hát azért kicsit úgymond szomorkás, mert nyilván a második világháborúról van szó, és a zsidó negyednek a történelméről, ami nem egy felhőtlen dolog, de azért vannak tök jó dolgai is egyébként ezeknek az utcai falfestményeknek, úgyhogy nálam ez. Na, a következő kérdés pedig az, hogy szerinted mi különböztet meg téged a többi idegenvezetőtől? Ez egy nagyon nehéz kérdés szerintem, de mi az, ami más benned? Én azt gondolom, hogy nálam a legnagyobb talán Ami azzal, úgy hogy üt, külföldön amit laktam. szoktak mondani, hogy ez te vagy, ez Betty. Ez Hát Betty szerintem túl. az talán, ami megkülönböztet mindenkitől, az, hogy ez a nyugodt, laza, kötetlen stílusom van, tehát nem az van, hogy tehát ha látom a vendégeimen, tegyük föl, hogy unják már a történelmet, és már az
fülükön jön ki, akkor nem fogom velük untatni, és mindig azt kapom, tehát hogy mindig azt a visszajelzést kapom, hogy egy nyugodt, egy felüdülés volt velem együtt tölteni időt, és nem az volt, hogy úristen, mikor lesz már vége, hanem mert azt nem szeretném, mert nyilván nem azért fizetnek az emberek nekem, Igen, hogy szenvedés legyen az a 3 vagy 6 óra, amit velem töltenek, hanem hogy egy felüdülés legyen, és hogy egy emlékezetes része legyen az ő budapesti időtöltésüknek. Tehát, hogy de én azt gondolom, talán azt különböztet meg a legtöbb idegenvezetőtől, hogy mivel külföldön laktam 4 évig, ugye Pekingben és Madridban, ugye gimi alatt, hogy emiatt sokkal több nemzetiséggel meg tudom magamat értetni, sokkal jobban tudok alkalmazkodni különböző nációkhoz, mint mondjuk egy olyan idegenvezető, aki még sose hagyta el, tehát hogy sose élt még Magyarországon kívül, és szerintem talán ez, ami a legjobban segít a szakmámban, és azt gondolom, hogy ez bárki bármit mond, az életében egyszer szerintem meg kell tapasztalni azt, hogy milyen külföldön élni, mert ki fog mozgatni a komfortzónádból, és meg fogsz tanulni olyan dolgokat, amit amúgy nem, és ezért is utazunk sokat, tehát hogy ez az értelme az utazásnak, hogy ezt a kis érzést arra 3-4 napra ott megkapjuk. És mm, talán ezért is fontos az, hogy egy idegenvezetővel beszéljünk, mert akkor ők meg tudják neked azt mutatni, hogy abban az országban tényleg milyen élni, meg milyen a kaja, milyenek az emberek, hogy miért pozitívak, miért negatívak, vagy miért morognak mindig, vagy miért néznek úgy rád, hogyha nem beszélsz magyarul mondjuk, mert ez eléggé gyakori sajnos, hogy a külföldiekre így ráförmednek a magyarok. Miért nem beszéltek magyarul is én? Hát sajnos ez van. ja, tudom, miről beszélsz. És egy érdekes kérdéssel készültem már, hogy mi a legnehezebb kihívás számodra? Egyszer beszélgettünk veled, és kérdezted, hogy hogy kezelem a lemondásokat. Szóval az egyik kihívás szerintem ez nem, meg még van egy pár, akkor nyugodtan ezt mondd el. Van egy-kettő, nálam egyébként a fő kihívás jelen helyzetben az, hogy a nagyon sok ember azt várja tőlem el, hogy azt a rengeteg sok szakmai tudást, ami van, és ez legyen kicsi dolog, mindent elmondjak nekik ingyen, mert hogy ezt nem látják értéknek, hogy nem látják értéknek azt, hogy én tudom, hogy hol kell a pénzt beváltani Pesten. Nem látják értéknek azt, hogy tudom, hogy melyik az a helyi étterem, ami szerintem jó. Mert a legtöbb ilyen helyet ez idő és energia volt, tehát elmentem, megnéztem, kifizettem, tehát hogy ez mind az időm és az energiám, és a legtöbb ember ez sajnos nem mindig, de sok esetben nem értékeli. És azzal, hogy én azt a 3 percet az időmből azzal töltöm, hogy válaszolok valakinek az üzenetére, ez az én időm, és ez az én szakmabeli tudásom, ők azt gondolják, hogy hát ez ingyen, tehát ez nem fontos, de ez Ez minden semmi. szakmában így van sajnos, tehát hogy ez nem egy idegenvezető specifikus dolog, tehát ha valaki vízszerelő, akkor mindenki, aki az ismerőse, meg fogja kérdezni, hogy mit, hogy javítson meg, tehát hogy ez egy ilyen dolog, de ezt tanulni kell kezelni, és talán ez az a dolog, ami nálam most próbálok tanulni, hogy ezt hogyan kell kezelni. Tehát igen, lehet segíteni az embereknek, de van egy pont on túl, amikor már azt mondja az ember, hogy jó, válaszoltam 2 kérdésre, segítőkész voltam, de ennél többre nem vagyok hajlandó válaszolni. Legutóbb egy srác rám írt, hogy jó-e Nyíregyházán lakni. Én meg így, hogy oda akar költözni, dolgozni. Egyiptomból, vagy Törökországból, vagy nem tudom honnan. Én meg így néztem, hogy mondom, nem ismerem azt a környéket annyira, de viszont egy dolgot tudok Magyarországról, az, hogy Budapesten kívül az angol szó az nem valami gyakori. Úgyhogy azt gondolom, hogy mondtam neki, hogy Budapesten gondolkodjon, hogyha Magyarországra akar költözni, mert hogyha nem akarja, hogy az legyen, hogy nem beszél senki angolul, akkor tehát azért Magyarországon nehéz ezzel. Tehát nem olyan, mint mondjuk Portugália, ahol azért úgy meg tudod találni azokat az embereket, akik tudnak angolul és segítenek neked, akárhol is legyen, mert másképp működnek. Nálunk ez nem így működik Magyarországon, sok Igen. esetben sajnos. Nálam ugyanígy volt, és ugye ezután még következik a harmadik kérdés, a negyedik kérdés, és akkor már ott voltam, hogy úristen, már vagy több óra, 1 óra, 2 óra, vagy ez elvesz az Igen. életemből, mert minden nap rám ér, és azt gondolja, hogy tényleg én egy ilyen kis segítő ablak vagyok, vagy nem tudom, és akkor így Igen. született meg ez a kiköltözési tanácsadásom is, hogy akkor 45 perc alatt elmondom, és amúgy most épp vár rám egy e-mail, hogy visszaválaszoljak egy ilyen kis kiköltözési tanácsadásra, és úgyhogy még egy lehetőség, Betty, amit ajánlok.
Képzeld el, már jelzett a Zoom, hogy hamarosan 10 perc múlva már vége is van itt a beszélgetésnek, ennyi időt kaptam, úgyhogy én nagyon szépen köszönöm a mai beszélgetést. Én szerintem nagyon sok mindent bele tudtunk tömöríteni ebbe, és újra kérlek benneteket, nézőket, hogy ha van kérdésetek, akkor én szívesen visszajövök még Bettivel a jövőben egy beszélgetésre, írjátok meg ezt a komment szekcióban, és ugye válaszolunk rá. Úgyhogy köszönöm neked, és sok sikert az idei szezonra. Szia! Köszönöm szépen, viszont kívánom!